Én azt gondolom, hogy az IND-s exit történetnek az elsődleges időzítési oka az volt, hogy mi, mint menedzsment, mint alapító tulajdonos menedzsment, eddig a szintig tudtuk elvinni ezt a vállalatot. És hogyha lett volna az a képességünk, amiről te is beszélsz, hogy 15 év multi környezetben eltöltött munkatapasztalat, vagy adott esetben az a 4 év, amit én eltöltöttem a MySys Finastrában, az előtte lett volna, mielőtt a vállalkozói pályámat elkezdem, akkor nagy valószínűséggel az egy tovább építhető sztori lett volna. Sok szeretettel köszöntök mindenkit céges podcastunk legújabb adásában. Én Oszkó Péter vagyok, és ez itt az Oxo Coffee Break. A mai vendégem befektető, sorozatvállalkozó és nem mellesleg az IVS elnöke, Vinnai Balázs, akivel sok mindenről szeretnék beszélgetni, de hogy valami hazai média szférából származó mémmel kezdjem az első kérdésem, hogy biciklivel jöttél? Egyébként kivételesen nem, de alapvetően bringával járok valóban. Hozzá kell tennem, hogy elsősorban a kényelem és az átöltözések elkerülése érdekében elektromost használok. Aha, hát ezt jól teszed meg, igen, ennek egyre komolyabb a keletje. Mi is nyitottunk már egyébként Kapolcson elektromos bicikli központot, ahol olyan vállalkozókkal dolgozunk együtt, akik lelkesen terjesztik azt a mondást, hogy a második autónak mindenki vegyen egy elektromos biciklit. Úgyhogy mi is ennek a jelszónak a lelkes hívei és terjesztői vagyunk. Mikortól volt időd elkezdeni biciklizni az életpályád során? Ez nagyon jó kérdés, és valószínűleg ráhibáztál arra. Egyébként nyilván az életemben egy fontos fordító pillanatra, hogy amikor az exitet csináltuk az IND-ben, azután kezdtem el komolyabban biciklizni, és aztán ez így az évek alatt eléggé beszippantott ez a kerékpársport. Tehát kellett egy sikeres vállalkozást felépíteni és eladni ahhoz, hogy utána már legyen időd biciklizni? Igen, de szerintem inkább úgy volt összefüggés a kettő között, hogy amikor én saját vállalkozást építettem és fejlesztettem, akkor tényleg csak arra koncentráltam. Tehát nagyon kevés más dolog volt egyáltalán az életemben, vagy mondhatom, hogy semmi. És ez egyébként sokszor meg is jelenik, akár kritikaként, akár egy ilyen érdekes patternként így a saját karrieremben, hogy én alapvetően azokkal az emberekkel barátkoztam az életemnek ebben a szakaszában, akiket érdekelte a digital banking. Mert tényleg csak erről tudtam beszélgetni, és tényleg csak ez a téma vonzott, úgyhogy ez egy ilyen adottság volt. Nyilván ez a munkán kívüli tevékenységeimre is elég irányomta a bélyegét. Igen, gondolom. Ugye 97-ben alapítottátok az IND-t, jól emlékszem? Igen. Akkor még nem is sejtettétek, hogy egy startupot alapítottatok, gondolom, mert 97-ben még nem is használta senki ezt a szót. Ez a szó valóban nem létezett. Később ugye a garázsvállalkozás, ez volt egy ilyen tipikus szó, amit ránk akasztottak, vagy a hasonló cégekre egyébként. És közben meg elvégezted a jogot. Hogy zajlott, vagy miért zajlott ez így párhuzamosan? Nem tűnik logikusnak, bár nagyon sok beszélgető partnerem pályaelhagyó jogász, ahogy én is vagyok. Valahogy furcsa módon ez a diploma, ez kitermelt vállalkozókat is, de te ráadásul, ha jól értem, már az egyetem alatt megalapítottad az IND-t. Így van. És egyszerre voltál informatikai vállalkozó, és végezted el a jogi egyetemet. Igen, de bár egyébként így egyel távolabbról nézve, azért inkább a jog volt egy kitérő pálya, mint sem az informatika. Én középiskolában egy informatika spec osztályba jártam, tehát a körülöttem lévő emberek azok mind ezzel foglalkoztak, ráadásul ugye édesapám révén is az informatikai vállalkozás az egy olyan indítatás volt, ami így a családi örökséghez valamilyen módon közel állt. Ettől függetlenül az igazi családi indítatás, vagy a nagyon direkt motiváció, családi elkötelezettség az volt, hogy a diplomát meg kell szerezni, meg hogy legyen egy rendes munkám, ahogy édesapám mondta, tehát hogy hát ez egy generációs ne csak vállalkozó legyél, hanem legyen valami rendes munkád. Úgyhogy az volt az alkunk kettőnk között, hogy mehet ez a vállalkozós, de csak akkor, hogyha nem megy az egyetem rovására. Hát végül is elvégezted az egyetemet is. Tehát, igen, valamilyen módon ezt befejeztem. Ti vagytok a magyar fintech sztori egyébként. Mégis az a helyzet, hogyha
akár ebbe a szakmai közegbe, akár szélesebb nyilvánosságban kérdezgetsz embereket, hogy milyen startupokat ismernek, akkor az IND-t nem az első körben említik meg. Igen, Ez miért van szerinted? Szerintem nagyon egyszerű prózai oka van, mi ugye alapvetően business to business dolgokat csináltunk, ráadásul kizárólag bankoknak dolgoztunk. Ugye ez egy olyan szűk szegmense az iparági piacnak, ahol kevesebb a láthatóság nyilván, ráadásul azért mindamellett, hogy szűk körről van szó, azon belül egy elég bizalmi üzlet, tehát hogy nagyon ritka az, hogy banki beszállítók azok komoly marketing kampányt vigyenek végig, ahol a láthatóságuk vagy a brandértékük nagy mértékben nőjön. Tehát ez egyszerűen az üzleti modell. Szerintem alapvetően üzleti modellből fakadt. Mi ugye egy hasonló generáció voltunk, mint mondjuk a Prezi, de hát a Prezi az egy olyan mindenki által érthető és könnyen felhasználó szempontjából is könnyen meg kell. Hát mindenki tudja próbálni, tehát mindenki egyszer letöltötte legalább egy prezentációt meg benne. Még hogyha a mi szoftvereinket milliók vagy 10 milliók használták is a világban, ettől függetlenül nem nézték meg, hogy ki készítette ezt a kódot, és nyilván ugye a bankok brandelték ezt, tehát hogy mi igazából nem voltunk láthatók mögötte. Ugye annak idején nem tudtátok, hogy startupot alapítotok, de viszonylag korán kockázati tőkebefektetőkkel dolgoztatok együtt. Tehát ti már abban az időszakban, még bőven 2010 előtt, ahol csak néhány aktív kockázati tőkebefektető volt a piacon, ti már sikerrel vontatok be tőkét. Erről mi volt akkor a tapasztalatod? Mennyire volt nehéz, mennyire volt konfliktusos a helyzet, mennyire volt terhelt együtt dolgozni befektetőkkel? Különösen a mai szemeddel, amikor te magad is befektető vagy egyébként. Hát bár akkor lett volna birtokomban ez a tudás, mint amit ma látok a másik oldalról is, akkor biztos sokkal könnyebb lett volna az együttműködés. Miért mondanak? Igen, de egyébként ugye mi mindig is nagyon nemzetközi szemléletű céget akartunk építeni, és abban benne volt azokban a modellekben, amiket mi láttunk külföldön, a gyorsítópályának az a szintje, ahol a külső tőke bevonása az fel tudja gyorsítani egy cégnek a növekedését, és mi pusztán ebből a megfontolásból fordultunk külső tőke irányába. Valóban kevés magyar aktív volt, mi egyébként a nemzetközi piacon próbálkoztunk elsősorban, és csak néhány magyar befektetőt hívtunk meg ebbe a tenderbe. Az, hogy magyar tőkére esett a választás, az azért részben annak köszönhető, hogy akkoriban a befektetők még egy kicsit furcsán néztek a magyarországi cégekre, nem volt vele tapasztalatuk sem a jogi környezettel, sem pedig azzal, hogy ezek mennyire beágyazhatók nemzetközi sztorikba. A másik szempontból pedig a Euroventures, aki nekünk a befektetőnk volt, ők egy jó nemzetközi szemléletű csapat voltak. Igen, nekünk sosem magyar befektetők voltak, minimum légiós befektetők igazából. Így van, és szerintem mi sokkal többet tanultunk tőlük, mint amit ők tőlünk, úgyhogy remélem, hogy ettől függetlenül ez nekik is egy pozitív történet, illetve meggyőződésem, hogy az, de a mi szempontunkból ez egy hosszú tanulási folyamat volt. Mennyire volt érzelmileg fájdalmas az exit? Tehát, hogy azért mégiscsak lényegében egyetemista korodban elkezdtél felépíteni egy céget, még ha valaki profi módon arra is építi a cégét, hogy pláne bevon kockázati tőkét, akkor biztos, hogy eszébe jutott, hogy azt majd el akarja adni. De azért hát ez egy hosszú együttélés volt. Mennyire volt nehéz túltenni magad azon, hogy eladsz valamit, ami addigi életed munkája? Én ahhoz szoktam ezt hasonlítani, mint amikor az ember a saját lányát kíséri be a templomba. Ez nyilván egy nagyon nehéz helyzet másnak a kezébe adni egy olyan vállalkozást, amit mi magunk a saját személyes képünkre, egy erős kultúrára, meg egy erős érzelmi vonalra is felépítettünk. Tehát nálunk a csapat kohézió az alapvetően az IND-s kultúrában nem csak a szakmai együttműködésre, hanem nagyon erős emberi együtt dolgozási vagy egy hasonló motívumokra is épített. És ennek ellenére azért most ennyi év távlatából szerintem ez nem baj, hogyha felfedem, hogy azért elvakított minket a sikeres exitnek a motivációja. Tehát nyilván mi egy nagyon sikeres tárgyalási szakaszban voltunk, a cég értéke ugye folyamatosan nőtt ebben a tárgyalási folyamatban, és ezért közvetlenül a megtörténteig nagyon kevéssé gondoltunk erre. Aztán, amikor a realitás. Tehát akkor volt olyan jutalom előttetek, ami igazából kellően motiváló volt ahhoz, hogy az érzelmi elszakadás az ne tűnjön tehernek? Így van, de azért a D1
amikor a valóság átüti a fátyolnak, a leereszkedő fátyolnak azt a vékony mázát, amivel ez a siker kecsegtetett, akkor azért ez egy fájdalmas dolog volt, és rossz volt látni, hogy az a kultúra, amit mi felépítettünk, az hogyan bomlik le egy ilyen óriás multicégnek. Ehhez képest szerintem az átlaghoz képest tovább ott voltál az exit után a cégnél. Tehát az alapítók jellemzően azért viszonylag gyorsan kipörögnek abból a cégcsoportból, ahova egyébként az ő cégük kerül, még akkor is, hogyha azzal az elképzeléssel adják el a céget, hogy ők maradni fognak. Egyszerűen érzelmileg annyira más a helyzet, hogy alkalmazott leszel abba a cégbe, ami a tiéd volt, hogy ezt nem sokan bírják sokáig. Te egyébként egész sokáig bírtad. Ennek nem volt az oka szerinted? Szerintem az egyik oka az volt, amire te is utaltál, hogy én egyetemista koromban barátaimmal együtt alapítottuk ezt a céget, konkrétan másodéves egyetemistaként. Soha semmilyen munkahelyünk nem volt, tehát hogy még csak klasszikus értelemben vett munkatapasztalatunk sem volt. Ja, de ez a legfurcsább, hogy azért te viszonylag sokáig vállalkozó voltál, és utána váltál munkavállaló. Az én pályám pont fordítva volt, én ugye megcsináltam egy 15 éves multikarriert, majd aztán kezdtem saját dolgokat építeni. El sem tudom képzelni, hogy ez hogy lehet fordítva. Amit arra a tapasztalatra építettél, amit abban a multikörnyezetben összeszedtél. Igen, de az, hogy valaki egy bizonyos mértékben kötött pályán halad, és aztán úgy dönti, hogy most már sajátját akarja csinálni, ez egy természetes emberi folyamat. De hogy valamit saját magad felépítettél, majd utána ugyanabban a cégben munkavállalóvá válsz, az egy nehezebb kihívásnak tűnik. Én nagyon tudatosan arra készültem, hogy szerettem volna megtanulni, hogy egy multivállalat hogyan működik. Ja, hogy ez egy új kihívásnak. Igen. Milyen működési logikák vannak, hogyan működik az a mindset, ami ezeket a menedzsmenteket motiválja, és egyszerűen abból kifolyólag, hogy én azt gondolom, hogy az IND-s exit történetnek az elsődleges időzítési oka az volt, hogy mi, mint menedzsment, mint alapító tulajdonos menedzsment, eddig a szintig tudtuk elvinni ezt a vállalatot. És hogyha lett volna az a képességünk, amiről te is beszélsz, hogy 15 év multi környezetben eltöltött munkatapasztalat, vagy adott esetben az a 4 év, amit én eltöltöttem a MySys Finastrában, az előtte lett volna, mielőtt a vállalkozói pályámat elkezdem, akkor nagy valószínűséggel az egy tovább építhető sztori lett volna. Ja, hogy akkor tovább maradtál volna? Nem a MySys Finastrában, az IND-t tudtuk volna tovább építeni egy következő szint. Aha, értem. Tehát akkor lehet, hogy nem mentetek volna el exitre, mert azt gondoltátok volna, hogy ezt még van egy következő kör. Értem. Ez nagyon érdekes. Miután onnan kiléptél, ugye egyszerre szinte mindent elkezdtél csinálni, befektető is lettél, de valahogy azt látom rajtad, hogy nem tudsz az a klasszikus befektető lenni, aki távol tartja magát a cégektől, hanem valahogy mindig bele is kerülsz a cégek menedzsmentjébe. Igen, ez egy jó felismerés, és kicsit fáj is, hogy ezt ennyire tisztán látják kívülről, de most a viccet félretéve, alapvetően szerintem én egy jó CEO lettem, és ráadásul felvértezve ezzel a nemzetközi multikörnyezetben merített tudással, szerintem jó vezetői képességeim alakultak ki. De az, hogy jó befektető vagyok, azt egyáltalán nem lehet elmondani, mert egyrészt ez egy nagyon hosszú. Ez később derül ki, igen. Pontosan, tehát ez egy hosszú történet, amiből sokkal később derülnek ki azért a valós KPI-ok, vagy azok a exitek, amik ezt mérnek. És az a kérdés, hogy jó befektető vagy, szerintem inkább az látszik, hogy mi az, ami leköt, mi az, ami motivál. Igen. És értem önmagában az, hogy te kívülről, a pálya széléről nézd, hogy játszanak odabent, az kevésbé érdekes feladat számodra, mint hogy beszaladgálj a pályára, és te is része legyél az aktuális játéknak. Egyértelműen igen, tehát hogy sok befektetővel dolgozom együtt, akik klasszikusabb értelemben befektetők, tehát hogy kevésbé építettek saját venture-öket, és nyilván nagyon mások a reflexek. És szerintem nekem ebben van erősségem, hogy viszonylag könnyedén tudok kibemozogni ezekben a struktúrákban, megértettem magamat a befektetői környezetben is, megértettem magam a nagyvállalati környezetben is, és megértettem magam a vállalkozói közegben is, vagy founder közegben, és valahogy ezt kell tudnom pozitív értelemben kamatoztatni. Az, hogy ezt jól csinálom, azt szintén majd az idő dönti el, mert ez egy nagyon nehéz játék. Tehát, hogy hogyan tudsz úgy bemenni, hogy egyébként ne vedd le a felelősséget a menedzsmentválláról, és hogyan tudod úgy meghúzni a határt, hogy ne is ragadj bent az operatív feladatokban. Igen, mert hát ha alapvetően önálló teljesítményre képes cégeket akarsz építeni, akkor az önállóságot akkor hagyni kell ott mozgásteret is.
Az látszik, hogy az IND az nem csak egy sikeres fintech sztori volt, hanem egy valahogy nagyon erős kohézióval rendelkező csapat is. Tehát a te utána következő történetedben ugyanazok az emberek kerülnek elő, akikkel az IND-t építettétek föl. Ennyire erős személyes kötődések alakultak ki, vagy ennyire jó volt a csapat, és igyekszel mindenhol vinni tovább az embereket? Szerintem mind a kettő igaz, tehát szerintem nagyon erős csapat alakult ki az IND környékén, és én büszkén vállalom is, hogy az, hogy mi digital bankinggel foglalkoztunk, az egy adottság volt, mert szerintem az a tehetségkör, vagy az a talent pool, ami felépült az IND körül, az bármit csinálhatott volna, akkor is sikeres lett volna. Tehát tényleg ezt nagyon, nagyon bátran merem mondani. És én személyesen is úgy is tekintek erre a körre, hogy ez egy elképesztő jó keltető volt, és nagyon büszke vagyok rá, amikor valakik ebből tudatosan újabb sztorikat, vagy újabb venture-öket tudnak létrehozni, és nyilván, ha már adottságom az, hogy tőkével rendelkezem, meg befektetői körökben mozgok, akkor igyekszem is támogatni ezt. Én arra lennék a legbüszkébb, hogyha az lenne a mi ex-IND-s időnknek a mérőszáma, hogy utána még ebből hány igazán sikeres exit nőtt ki. És egyébként ez szerintem nem egyedi eset. Tehát, hogyha megnézzük sőt, azt kell, hogy mondjam, hogy a nemzetközi ökoszisztémában ez a standard, hogyha valaki felépített egy sikeres céget, annak aztán a magjait egy csomó helyre el tudja szórni, és nagyon sok sikersztori tud még belőle keletkezni. Hát ugye viszonylag korán elindítottad már a CodeCult, ami ráadásul nem is egy fintech, hanem inkább egy edtech típusú történet, és azért az is szép nagyra nőtt, nagyon drukkolunk a FinShape-nek. Ugye ott vagy igazából aktívabb is, meg hát létezik ez az inkubátor befektető cégetek, ahol azért sok cég van, sőt, hát vannak közös befektetéseink is. Ez nem titok. Az időt hány százaléka hova oszlik egyébként szerinted? Vagy egyáltalán ezt tudod így követni, fejben tartani? Amíg ugye ez a Finasztrából való távozásom és az utána való élet az szorosan összekötődik ugye a pandémia időszakával, mert nagyjából váltásban volt egymással, és azt kell, hogy mondjam, hogy amikor ezek a pozíciók létrejöttek, az mind szinte a pandémia időszakában volt, és sokkal könnyebbé tette a struktúrált időszétosztását a különböző sapkák között, amivel rendelkezem. Most, amikor beültél otthon, és pontosan, be kellett osztani a napodat egy naptárban. Pontosan. Ma, amikor a fizikai jelenlétnek a szükségessége az egyre inkább kezd visszajönni, bizonyos szinten elvárás is, így sokkal nehezebb ezt kezelni. És annál, hogy ezt így explicit meg tudja mondani, hogy mire mennyi időt fordítok, annál sokkal dinamikusabban. Világos, csak kíváncsi voltam, hogy hány százalékban vagy befektető, hány százalékban menedzser, de lehet, hogy ez egy... Az év különböző szakaszaiban is nagyon különbözőképpen néz ki ez a helyzet. Azt nem érzed kihívásnak, hogy olykor túlvállalod magad? De egyértelműen, igen. Hogy jött ebben még bele az IVS, mert hogy most úgy beszéltünk, mint a csak vállalkozó menedzser és befektető lennél, de közben te vezeted az Informatikai Vállalkozások Szövetségét. Igen, ugye alapvetően ez is azután jött, hogy az sikeres exitet végigcsináltuk. Nyilván, amikor a Finasztránál voltam, akkor egy olyan globális szerepkörben voltam, ahol az utazási idő meg a nemzetközi lekötöttség miatt lehetetlen volt, hogy igazából a helyi közösségnek valamit vissza tudjak adni, de azt gondoltam, hogy a kvázi hazatérésem után, mert nyilván sokkal kevesebbet kellett utaznom, fizikailag mindig is Magyarországon éltünk, van lehetőségem arra, hogy ezt valamilyen módon, azt a lehetőséget, amit én a szakmától, meg egyébként Magyarországtól kaptam, azt valamilyen módon megpróbáljam visszaadni, és ez volt az elsődleges motiváció abban, hogy az IVS-szel aktívan elkezdtem foglalkozni. Ez amellett, hogy befektetőként is konkrét céleket igyekszel még sikerre segíteni, azt gondolod, hogy a szakmának, az iparágnak is érdemes lehet valamit megpróbálni visszaadni? Én nagyon hiszek abban, és persze ez bizonyos értelemben demagóg, de szerintem Közép-Kelet-Európának a digitalizáció az önmagában egy kitörési pontja. Tehát ezt nagyon sokan mondják egyébként, ha külföldre elmegyünk, ők is most már kezdik úgy hívni Magyarországot, meg a régiót is, hogy Engineering Part of Europe, ami szerintem annak is köszönhető, hogy sok talent van, sok olyan mérnöki típusú képesség van, ami... Hát inkább így hívjanak minket, mint összeszerelő üzemnek, tehát hogy ez legyen a kitörési pont. És szerintem amit mondasz, tulajdonképpen az a kulcs, hogy hogyan tudunk mi ebből az összeszerelő típusú olcsó munkaerő kategóriából valamilyen kitörési ponttal elfordulni oda, hogy egyébként a hozzáadott értékben legyünk erősek. És az nyilván az egész régiónak egy kitörési pont lenne így egyben, hogyha ebben erősödni tudnánk. Szerinted mikor könnyebb
vagy mikor volt könnyebb fintech startupot indítani? A 90-es évek végén, amikor még senki nem csinálta, tehát nektek először jutott eszetekbe, és igazából egy teljesen ismeretlen helyről szinte egyedüliként próbálkoztatok, vagy most így a 2020-as évek pandémia utáni időszakában érdemes ilyenbe belevágni. Érdekes, hogy te ezt mondod, hogy egy teljesen ismeretlen helyről nulla előzmény nélkül belevágtunk, mert mi sokszor azt szoktuk visszakapni, hogy persze nektek könnyű volt, mert jókor voltatok jó helyen. Tehát ugye amikor... Hát ez utólag minden sztori így néz ki. Időpontban kell elkezdeni. Igen, de hogy valaki azt gondolta el 97-ben, hogy Miskolc mondjuk a fintech kitörési pontnak. Persze, nem értem fogalmaztam így, tehát hogy utólag mindig könnyű megállapítani, mi volt a jó időzítés, de abban a pillanatban tudni, hogy mi a jó időzítés, az ahhoz kell éles elme. De nem véletlenül kérdezem, hogy szerinted egyébként, akik most akarnak fintech vállalkozást indítani, nyilván nem egyedül, mert ez azért most már sok mindenkinek eszébe jut ebben a régióban, ilyen töredezett piaci szerkezettel, jelen pillanatban már olyan időzítéssel, hogy már a finanszírozás sem feltétlenül olyan könnyű, mint mondjuk néhány évvel ezelőtt volt, tehát hogy mennyire van könnyű dolga a mostani vállalkozó szellemi fiataloknak. Nekem ebben két hasonlat jut eszembe. Az egyik az, hogy amikor mi csináltuk ezt, akkor ez egy dzsungelharc volt. Tehát, hogy tényleg semmilyen ösvény nem volt, ezeket nekünk magunknak kellett kitaposni, az első befektetői tárgyalások, az első elfogadtatása az, hogy fiatalok vállalkoznak, és mégis komoly dolgokat akarnak megcsinálni, bankoknak akarnak szoftvert szállítani, és így tovább, és így tovább. Az Exitnél is ez volt. Ma ezek az utak azért sokkal jobban ki vannak járva. Nem dzsungelharcról van szó, hanem nem csak, hogy kiépült ösvényekről, hanem bizonyos fázisig gyakorlatilag autópályák vannak felépítve. Hát igen, csak forgalom is van rajta igazából. És ez együtt jár azzal, hogy van forgalom is, de a másik oldalról, és ez mindig azért az újítás képességének a varázsa, hogy igazából étteremből is sok van, mégis nyitnak még ma is éttermeket, és ráadásul vannak, akik nagyon sikeresek ebben. Tehát, hogy szerintem igenis van relevanciája annak, hogy azon a felépült tudásbázison egyre több vállalkozást indítsunk. Amúgy is a vállalkozás indításnak szerintem van egy olyan mostani generációban szerintem jobban elfogadott közege, ami időnkben nem volt. Nyilván a szelekció is erősebb. Sok beszélgetés, akár vita is van arról, hogy a fintech területen hol vannak még egyáltalán kitörési pontok. Tehát meg lehet-e szorongatni a bankrendszert azzal, hogy valaki neobankokat próbál alapítani, és úgy, ahogy van az teljes szolgáltatáspalettát megpróbálja saját maga digitalizálni, és igazából kiszorítani a hagyományos szereplőket, vagy ma már sokkal inkább annak van helye, hogy a bankrendszerrel együttműködve kell új technológiai megoldásokat felépíteni. Lehet, hogy önmagában már eleve elfogult vagy, amikor felteszem neked ezt a kérdést, mert ti már 90-es években is igazából a B2B modellbe indultatok el, de hogy látod, van értelme még B2C modellekkel próbálkozni, vagy ebben az iparágban azért alapvetően a B2B az üdvözítő út? Ugye nagyon sokáig ez a decoupling volt a fintechnek az alapja, tehát hogy kicsi részeket leszakítani az univerzális bankok világából, és utána ezek a kicsi részek, ezek önmagában sokkal sikeresebbek tudnak lenni, mint azoknál a szereplőknél, az inkumbenseknél, akik erre csak részben tudnak koncentrálni. Ugye ezen az alapon jött létre rengeteg sikeres vállalkozás, és ha egy kicsit messzebbről nézzük, akkor még a neobankok is ebbe a kategóriába tartoznak. A Wise is azzal indult el, hogy lényegében olcsóbb váltási lehetőséget kínált, és aztán lett belőle egy szélesebb szolgáltatási palettát kínáló. Igen, de az az ambíció, ami mondjuk az elmúlt 5-10 évben bejött ezeknél a neobankoknál, hogy teljesen univerzális bankká tudjanak válni, azért nagyon kevés példát tudnék mondani, ahol ez tényleg összejött. És közben pedig azért az inkumbens playerek is megtanulták, hogy önmagában az, hogy teljesen digitalizált folyamatok vannak end-to-end, azért az most már előfordul a nagy inkumbens playereknél is, még ha nem is a teljes univerzális palettára, de az alap daily banking típusú szolgáltatásokat ugyanazon a szinten tudják szinte nyújtani. Te mire mernél fogadni, hogy a hagyományos bankrendszer az ilyen közműszolgáltatóvá válik, és majd a technológiai vállalkozók viszik el a hozzáadott érték típusú szolgáltatásokat, vagy a bankrendszer felveszi a kesztyűt, és igazából ugyanúgy megmarad, és az innovációba ki tudja hívni ő maga is a startupokat?
Szerintem az innovációban nem lehet kihívni a startupokat, hogyha a nagy cégek ugyanolyan innovációs képességgel tudnának rendelkezni, mint a kicsik, akkor csak egy nagy cég lenne. Alapvetően nekem mindig a GoPro a kedvenc példám ezzel kapcsolatban, hogy ők soha nem gyártottak kamerát, igazából semmi közük nem volt a média bizniszhez sem, mégiscsak egyszer csak tudtak a semmiből csinálni egy Sport Activity kamerát, és biztos vagyok, hogy a Sony-nak meg a Samsungnak is volt olyan bordülése, ahol valaki behozta azt a javaslatot, hogy Sport Activity kamerákat kéne fejlesztenünk, és ők megmondták, hogy hát ez nem is biznisz, az túl kicsi, mi nem akarunk ezzel. Igen, meg minek kanibalizáljuk saját magunkat. Pontosan. Stb. Pontosan. És szerintem így működik a banki piac is. Tehát, hogy univerzális bankokra szükség lesz hosszú távon is. Valószínűleg az ő konszolidációjuk tovább fog erősödni. Tehát a kicsi szereplők továbbra is olvadnak össze, amit egyébként az elmúlt 10-20 évben is láttunk, de láttad ezt más sapkádon keresztül is. Ennek ellenére a speciális szereplők viszont egyre inkább a digitális irányba fognak elmozdulni, ott teljes digitalizációs folyamatok lesznek, és az ügyfélkiszolgálásban is sokkal előrébb fognak járni továbbra is, mint egyébként a teljes nagypiaci szereplők. Ne vegyük el a kedvét a fiatal vállalkozóktól. Nem csak a fiatal vállalkozóknak, hanem azt gondolom, hogy ebben a big tech-eknek is komoly szerepük lesz. Látjuk, ahogy finoman mozdulnak ebbe az irányba, és azért ne becsüljük őket alá, tehát hogy pillanatnyilag mind vállalatértékelésben, mind pedig megtermelt cashflow-ban ezek a cégek ülnek a legnagyobb lehetőségeken. Ha annyira akartak volna bankot csinálni, akkor már csinálhattak volna teljes univerzális bankot is. Valószínű a univerzális bankban lévő profit margin nem annyira vonzó egy Apple-nek a saját profit marginjához képest, de azért az Apple kártyából, ha jól emlékszem, most már több mint 1 millió darab van. Azokat a szegmenseket akarják levadászni, ahol magasabb a profit Pontosan. De pont ezért kérdés, hogy akkor marad-e a alapinfrastruktúra működtetése a bankrendszernek, vagy a saját innovációs képességeiket meghaladva az inkumbens szereplők is tudnak majd ugrani egyet. És akkor ezzel kapcsolatban van egy konkrét kérdésem, hogy a Bankszövetség kiadott egy 11 pontos listát arra vonatkozóan, hogy milyen fejlesztéseket kéne megugrani a magyar bankszektornak állami segítséggel, vagy szabályozói segítséggel. Szabályozói segítséggel, igen, tehát itt nem pénzről, hanem szabályalkotásról volt szó, és azt hiszem valamilyen szalagcímekkel jött le, hogy lehet 15 nap helyett 15 perc alatt majd jelzáloghitelhez jutni a jövőben, hogyha mindez megvalósul. Erre mekkora esélyt látsz, hogy egy ilyen kezdeményezés meg tud valósulni? Tehát, hogy maga a bankrendszer is ennyire hirtelen egy innovációs ugrást tud tenni? Abban teljes meggyőződésem van, hogy ez be fog következni. Az, hogy mennyi idő alatt fog bekövetkezni, arra azért különböző százalékkal tennék fogadásokat. És az elsősorban azért van, mert szerintem az elhatározás az erős, de a változtatási képesség mind a bankok oldalán, mind pedig a szabályozói oldalon elég nehéz. És ráadásul, ha őszinte akarok lenni, akkor az inkumbens szereplőknek azt is figyelembe kell venni, hogyha túl gyorsan változtatnak, akkor a külső szereplők bekapcsolódási lehetősége az még inkább nagy valószínűséggel bekövetkezhet. Márpedig a piaci pozíció megőrzése az azért nekik is fontos dolog. Ettől függetlenül szerintem mind a pénzügyi mutatók tekintetében, mind pedig az ügyfélkiszolgálás tekintetében ezeknek a változásoknak meg kell történnie, és valóban jogos a Bankszövetségnek az észrevétele, hogy ez sok esetben jogszabályi korlátokba ütközik. Ez így van. Érkezett erre bármi reakció, vagy te tudsz arról, hogy mi a szabályozói hozzáállás ezzel kapcsolatban? Hát az én külső szemléletemen keresztül én azt gondolom, hogy ez egy olyan tárgyalási alap, amiből nagyon valószínűleg lesz megegyezés. Ez örömteli hír, mert ez egyébként nyilván technológiai fejlődés felgyorsítását is segítheti, sok fejlesztésre, sok fejlesztői tudásra is lesz igény, illetve nyilván a fogyasztói oldalon is ez egy komoly előrelépés lesz. Szerintem a fogyasztói oldalon van a legnagyobb előrelépés ebben a tekintetben, vagy lesz a legnagyobb előrelépés ebben a tekintetben, és ez azért is fontos, mert az jól látható, hogy a mai digitális környezetben sok esetben már kevésbé az ár az egyetlen fontos tényező, hanem a szolgáltatáshoz való hozzájutás sebessége is meghatározó, illetve annak a bizonyossága, hogy én a folyamatban hol járok. Igen. Miután nem csak fintech sorozatvállalkozó és befektető vagy, hanem IBS elnök is, merek feltenni nem csak a pénzügyi szektort érintő kérdéseket. A digitális állampolgárság, mint olyan, az milyen távol van tőlünk szerinted, mennyire pozitív folyamat, és mit várhatunk tőle? Szerintem ez egy nagyon
erős kezdeményezés, amiben ma Magyarországnak van egy lemaradása az Európai Uniós országok legtöbbjéhez képest is, de még egyébként a közép-kelet-európai országokban lévő kezdeményezésekhez képest is. De hát a Leapfrog az egy fontos modell lehet ebben a tekintetben, és szerintem az ambíciók, meg az a benchmark, amivel ez a program rendelkezik, az egyébként helyes is. Tehát, hogy tényleg meg kell próbálnunk ebben nagyot előrelépni. Mert onnantól fogva nem csak banki ügyfélként lesz más az élményem, hanem alapvetően hétköznapi állampolgárként is egy teljesen más környezetbe fogok élni. Mind a mellett, hogy ez a digitalizációs banki 11 pontra is hatással lehet, mind a mellett egyébként minden más iparágnak, és egyébként az állam és az állampolgár együttműködésében is szignifikáns különbséget okozhat. Ráadásul felemeli a sztenderdeket, tehát hogy az a vágy az emberekben, hogy önmagában digitális folyamatokat csináljanak, abban az esetben, hogyha azoknak a jelentős része már minden területen intézhető, például az állampolgári tevékenységek tekintetében, akkor sokkal magabiztosabban nyúlnak ezekhez az eszközökhöz. Úgyhogy én nagyon hiszek abban, hogy ennek be kell következnie. Nyilván az ambíciók nagyok, és abban sem vagyok biztos, hogy ennek úgy kell bekövetkezni, hogy azonnal 100%-át az állami funkcionalitásnak le kell tudni fedni. Rendkívül bonyolult az állam működése. Mint ahogy a SIA, online SIA kitöltő programnak a létrejötte is jól mutatja, hogyha kicsi funkcionalitásokkal tudunk előre lépni, az egyébként nagyon jó eredményeket tud magával hozni. Jó, de akkor alapvetően te is híve vagy annak, hogy érjük utol Észtországot e tekintetben. Igen, és fontos a benchmarking is, hogy ne csak a környező országokhoz hasonlítsuk magunkat, hanem bátran ambicionáljuk Észtországot, vagy azokat az országokat, skandináv országokat, akik messze előttünk járnak. A technológia fejlődésének egyik pozitív hatása az, hogy a beruházáshoz szükséges költség, illetve energia az egyre inkább csökken. Tehát aki ma vág bele, az könnyebben el tud jutni oda. Kicsit elkalandoznék még így a beszélgetés vége felé teljesen más szférában, mert én nem csak az IVS elnökségeden tapasztaltam, hogy te szeretsz visszaadni, hanem azt észleltem, hogy lokálpatrióta is vagy, tehát alapvetően nem felejted el, hogy honnan jöttél, és a Tokaji régióban is vannak kezdeményezéseid vagy vállalkozásaid. Ugye a tokaj.hu talán annak igen. A cégnek a neve, amiben te erős szerepet vállaltál. Itt mi volt a motivációd, vagy hogy indultál ennek neki? Mert hogy ugye nekem is van némi kötődése mindenféle kulturális vállalkozásokhoz, ráadásul a Tokaji régióban a Művészetek Völgye csapatának szintén van egy saját fesztiválja, tehát teljesen véletlenül ott is összetalálkoztunk, pedig egész más pontokon is érintkezünk, mert vannak közös befektetéseink is. Igen. Ugye alapvetően nekem elég erős a kötődésem mind a Tokaji régióhoz, mind pedig Miskolchoz, mint gyakorlatilag a saját születési közegemhez, és nem csak a szociális kötődéseink erősek, hanem alapvetően szeretnénk, hogyha a helyi ökoszisztémát, a helyi gazdaság fejlődéséhez is hozzá tudnánk járulni. Ezt Tokajban részben ezen az úton próbáljuk meg összehozni, tehát hogy a Tokaj.hu keresztül kicsit ráhatni arra, hogy Tokaj ne csak befelé forduló legyen, hanem tényleg tudjon nyitni a világ minden része felé, ahogy egyébként a brand önmagában predesztinálja. Másrészt pedig abban, hogy bizonyos értelemben saját borászatot, saját földterülettel is rendelkezünk ott. Ezt édesapám révén részben örököltem, részben pedig próbálunk belőle profi vállalkozást faragni. És Miskolcon is igaz, mert alapvetően az inkubációs képességünket azért elsősorban Miskolcra próbáljuk optimalizálni, szoros az együttműködésünk az egyetemmel, egyébként a várossal is, és örömmel látom, hogy végre a város és az egyetem egymással is tud együttműködni, úgyhogy mi próbálunk ebben valamilyen katalizátorként azért részt venni. Nem akarjuk a saját szerepünket ebben túlértékelni, de ha tudunk segíteni mind tudással, mind energiával, akkor szívesen tesszük. Jó, hát ezt mindannyiunk nevében nagyon köszönöm, az ökoszisztéma és az iparág nevében is. Örülök, hogy vannak ilyen szereplők, akik a saját sikerükből vissza is tudnak adni, és hát nagyon köszönöm a beszélgetést, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm szépen. Sziasztok! Sziasztok!